Azt kell csinálni, amit az Amival annak idején hátrafele elindultok, amikor mondom, hogy most, akkor leülteted a kutyát, jó? Most. Szuper. Szuper. Jó, mehetünk tovább. Most. Jó. Jó, próbáljunk meg egyet úgy, hogy menjél, és akkor majd megint mondom, hogy csak kanyarodjál majd el mondjuk balra. Most. Szuper. Jó, menjünk hátrafele. Most. Üdös, szuper. Jó, szuper ügyes. Még egyet csináljunk, és akkor utána jöhet a fektetés. Jó? Most. Szuper. Szuper. Jó.